Nem akart megállni, geci. Még ment volna, hogyha húzom, de akkor kijöttem volna ide. Az irgalmatlan izétől, tempótól. Tessék? Fasza volt. Az volt. Figyelted, more? Aha, de hát ezen maradjál már állva. A terv sikerült. De a terv az volt, hogy rájöjjek. Baszki, sikerült rájönni, tudok innen. Akár le is teltem a lantot, geci. Robi már csak 90 fokból jön. De ezt ki tudta volna futni.